Tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a mikrofonnál Király Tamás, mai vendégünk pedig Túróczi Richárd rádiós műsorvezető, aki többek között a saját csatornáján a News című műsort vezeti, illetve az Ultrahang Plus csatornáján a Hírmix-szel jelentkezik naponta. Szervusz Richárd, köszönjük, hogy fogadod a hívásunkat. Szia, üdvözlök mindenkit! Annak kapcsán fogunk beszélgetni, hogy terrortámadás történt Moszkvában tegnap, azaz pénteken este. A legfrissebb hírek szerint egyébként a halálos áldozatok száma 93-ra emelkedett. Ugye az történt, hogy a Crocus City Hall bevásárlóközpontban lövöldözés történt. A 93 halálos áldozat mellett 145 sebesült van, és legalább 3 gyermek. Az iszlám állam magára vállalta a támadást, ezeket tudjuk, de mit tudunk még? Amit lehet tudni fixen, az az, hogy ez a FSB igazgatója Bortnyikov tájékoztatta Putyint, hogy 11 ember, köztük 4 terrorista letartóztatás alatt van. Őket már elfogták, és ez a 4 ember az, ezt most már Margarita Simonyan és az ATV-nek a vezetője is megerősítette, hogy ez a 4 ember az, akik lövöldöztek, nem voltak többen. Ez most így, amikor felvesszük a beszélgetést. 10 óra 12 perc van szombaton. Ez az állapot, hogy 4 ember lövöldözött, nem 6 és nem 20. Volt egy férfi tegnap este az szemtanúk között, illetve rá is tulajdonképpen lőttek, és sokkos állapotban nyilatkozott, és ő azt mondta, hogy legalább 20-an voltak. De hát erre mondta azt egy szakértő az orosz tévében, hogy hát, hogyha valakire lövöldöznek minden irányba, és hullanak az emberek, akkor hajlamos többnek gondolni, meg többnek érezni ezt a számot, mint amennyi valójában lehetett. A másik, hogy a Bryanszki területen, az oblastban, a Bryanszki oblastban tartóztatták le ezt a 4 embert ugyanabban a Renault-ban, amiről este már kikerültek a biztonsági kamerákról a képek. Annyira voltak idézőjelben okosak ezek a terroristák, hogy megpróbáltak 2 számot leragasztani a rendszámból, de ezt is olyan bénán ragasztották le, hogy valójában átsejlett. Tehát még az a 2 szám is, amit leragasztottak, hogy ne legyenek teljesen rendszám nélkül, az is jól látható volt, és ugyanezt a Renault fogták el, illetve hát benne őket, egy lövöldözés, meg látványos autós üldözés után, egy 100 kilométerre, most jön a lényeg, az ukrán határtól. És most már a nyomozók elkezdték a munkát velük úgy, hogy az egyiket az újraélesztés után, vagy valamiféle súlyosabb orvosi kezelés után már kihallgatják, és mind tadzsik állampolgárok. Ez mit jelez? Hát ez azt jelenti, hogy ugye ők valószínűleg Moszkvában, vagy Moszkva környékén dolgoztak, azt tudnia kell a hallgatóknak, hogy közép-ázsiai országokból érkeznek zömmel azok, akik mondjuk Magyarországon a Fülöp-szigetekieknek, meg mongoloknak, vagy ukránoknak megfeleltethetők, tehát a fizikai munkát, vagy az ott sarmának hívott girosz, tehát a giroszos bódékban tadzsikok, üzbégek és mások szoktak dolgozni. Tadzsikok egyébként leginkább az építkezésen szoktak dolgozni. Most nagyon nagy az ismerőseim között is a félelem azzal kapcsolatban, hogy már mit fognak kapni szerencsétlen tadzsikok, úgyhogy hát egy másik tadzsik erről nem tehet, hogy volt 4 hülye, tehát hogy ez egyébként is egy nehéz helyzet, mert az ottani emberek számára, akik Moszkvában élnek, nagyon sokak úgy vannak ezzel, hogy nagyon sok a bevándorló, vagy hát ez nem is igazából bevándorló, mert egykori közös országuknak az állampolgárai, ez egy ilyen érdekes a viszony, de nyilván vannak, akiket eleve zavarnak, hogy ők sokan vannak, mint ahogy itt is vannak emberek, akik zavarnak, hogy amikor kimegy valaki az utcára, akkor alig hall már magyar szót, tehát hogy van egy ilyen alap probléma is, és akkor most erre jött rá az, hogy letartóztattak 4 tadzsikot, akiről már biztosan lehet tudni, hogy ők voltak az elkövetők. Ugye az, hogy terrortámadás várható, arra az Egyesült Államok nagykövetsége 2 héttel ezelőtt, március elején is figyelmeztette az amerikai állampolgárokat. Azt is lehet tudni, azt az FSB vezetője mondta el, hogy ugyanezekben a napokban meghiúsítottak egy zsinagóga elleni támadást. Igen. Ez a támadás, ez annak a támadásnak a folytatása, ezt a támadást tényleg az ISIS követel, tehát hogy ezek a tadzsik emberek az ISIS-hoz kötődő személyek, vagy amatőr terroristák, csak az ISIS, mint ahogy azt azért néha szokta tenni, bevállalt egy olyan támadást, amihez egyébként semmi köze. Mondjuk egyes orosz különleges szolgálatoknak az emberei, a RIA Novosti hírügynökségnek azt mondták, hogy az Egyesült Államokból információ érkezett
az orosz titkos szolgálatokhoz is akkor, de minden konkrétum nélkül. Tehát pont olyan általánosságban szóltak az oroszoknak, mint ahogy a saját állampolgáraikat értesítették, tehát ezzel azért sokra nem mentek. És a helyzet abból a szempontból is érdekes, hogy a nyugati sajtóban azonnal lehozták azt, hogy ez az iszlám állam volt, először a Reutersre hivatkozva, aztán a CNN is átvette, aztán már lehetett látni Magyarországon is, hogy a 444 mindenki lehozta, úgy, hogy hát ez a se nem iszlám, se nem állam, mert ez olyan, mintha én magamra azt mondanám, hogy nem tudom én, magas barna szemű ember, tehát egyik sem igaz rám, tehát ők se az iszlámhoz nincsen közük, sem államiságuk nincsen, tehát ez egy nagyon érdekes megnevezés. Minden esetre a muszlim világban őket Daesnek hívják, ez a szervezet, ennek már nincsenek úgy hivatalos felületei, mint ahogy annak idején voltak. Tehát az, hogy van ideiglenes Telegram csatornák, amiket letiltanak. Ugye ezt tudnia kell a hallgatóknak, hogyha Magyarországon is az ember rákeres arra, hogy az ISIS-nak szeretné valami felületét megtalálni, akkor a Google meg a nagyobb keresők nem nagyon dobnak ki semmit. Ha bármilyen más módon próbál utána keresni az ember, akkor egy idő után olyan falokba ütközik, ami így jelzi, hogy mindenhol a világon őket megpróbálják ugye teljesen elvágni a figyelemtől, érthető módon, illetve hát, hogyha beírod mondjuk nem tudom én melyiknek, mondjuk a ChatGPT-nek beírod, hogy szerinte hol lehet megtalálni, akkor a ChatGPT is figyelmeztet, hogy az, amit te most csinálsz, sok országban illegális. Tehát, hogy már azért, hogy te ilyet keresel az interneten, ez sem feltétlenül egy nagyon jó ötlet, vagy okos gondolat, mert hogyha olyan dolgokat esetleg csinálsz, vagy olyan dolgokat megosztasz, akkor nagyon hamar kijöhet hozzá például a tech nagyon helyesen. Ezt azért fontos tudni, hogy hát az újságírók vajon honnan tudhatták azt, itt ez a legfőbb kérdés. Biztos persze vannak ilyen felületek, de hogy mégiscsak honnan tudhatták azt, hogy ez a felület, ahonnan ők veszik az információt, ez valóban az ISIS-hoz közthető. Itt ez a legérdekesebb kérdés. És honnan tudhatták? Én is ezt ilyen költői kérdésnek szántam. Nem gondolom azt én sem az alapján, amit az orosz nyilvánosságban lehet hallani, hogy ez abban a formában az, aminek látszik. Tehát, hogyha Ukrajna felé menekülnek, tadzsikok, ráadásul nagyon fontos, hogy Ramadán van. Tehát éppen a Ramadán közepén járunk, úgyhogy van egy csomó oka annak, ami miatt egy nagyon nagy kérdőjelekkel kell ezt a dolgot fogadni, és nyilván először ugye kaukázusiakban gondolkodtak. Abban még valami ráció abból a szempontból lett volna, hogy ott tényleg van, illetve vannak a kaukázusi emberek között olyanok még a falukban, hegyek között, akiket esetleg erre rá lehet venni, bár főleg azért a nagy részük az ukránok oldalán már Ukrajnában harcol, hogy rengeteg olyan csecsen volt, aki például ugye hát vesztesként került ki a csecsen háborúból, és akkor elszökött nyugatra. Tehát, hogy vannak ilyen furcsa összeköttetések és ilyen furcsa vonalak, de a helyzet az úgy áll, hogy a tadzsikokról ilyet így eddig, nyilván ők is muszlimok, de hogy ezt többségében, de hogy ezt így nem gondolta volna senki, és a nagy nyilvánosságban azért ezt úgy kezelik. Most már két narratíva van. Az egyik az, hogy ez lesz a Magyarországon meglepő verzió, hogy az iszlám államnak hívott valami, az valójában a CIA-nek a side projektje. Tehát az orosz nyilvánosságban régen is így volt ez nem a hivatalos narratíva, csak ezt úgy szeretik ezt, hogy mondjam, az emberek egymás között így megosztani, illetve hát Iránban, ugye a hírmixekben ezt én szoktam mondani az Ultrahang Plus csatornán, amikor ez előfordul, hogy Iránban miért beszélnek így bizonyos terrortámadásokról. Ott is ez meg úgy általában a Közel-Keleten csapatok kialakult ilyen nagyon furcsa képző, és az iszlám szervezet, ez valójában sokak szerint lehetett, mint bármi más a történelem során, amikor az amerikaiak támogattak valakiket, akikkel aztán később háborúba bonyolódtak, tehát vagy harcokba bonyolódtak, vagy ellenük viseltek hadat. Mondjuk a tálibok ilyenek voltak, amikor a szovjetek ellen ugye támogatta a CIA, adtak nekik rakétát, meg mindent, amit el lehet képzelni, meg magának Osama Bin Ladennek is, és akkor Osama Bin Laden, mint nem tudom én, hős, meg a felszabadító, meg a szabadságért küzdő vezető volt, és szerepelt a New York Times-ban, meg egy csomó minden máshol, tehát voltak ilyen időszakok, és csak ezt ugye elfelejtettük. Tehát, hogy van egy ilyen aspektus, hogy ez a finomabb verzió, hogy hát csak támogatták, hogy segítették, hogy legyen egy kisebb káosz a Közel-Keleten, de ez az elem az, amiért az egyik narratíva most az orosz nyilvánosságban, hogy hát ezt valahol
nem véletlenül, hogy tudták előre az amerikaiak vagy a nyugatiak, tehát hogy legalábbis sejtették, hogy mi fog történni. A másik verzió az az, hogy valójában ezt az ukránok csinálták, és kellett hozzá valamiféle magyarázat, hogy hát ez mégse lehet, hogy ezt az ukránok csinálták, és akkor most az van, hogy ezt valójában a nyugati nyilvánosságban úgy adják el, hogy ezt az ISIS csinálta, holott nem. Most ez a két narratív futott. Tudom, hogy te újságíró vagy, és nem publicista, de szerinted... Nem vagyok újságíró, ez nagyon fontos. Újságírással foglalkozó. Igen, tehát híreket... Én nem tartom magamat annak, az egy szakma. Igen, akkor szakma, influencer. Szóval mi... Rádiós műsorvezető voltam én. Na ez a pontos, akkor mi a te benyomásod, mi történhetett? Ezek közül, amit most elmondtál. Az én benyomásom az, hogy ez ugyanolyan dolog, mint a Navalnyi, meg a Prigozsin, meg az összes többi ilyen ügy, hogy az igazságot úgyse fogjuk soha megtudni, és az emberek többsége úgy lesz ezzel, hogy annak fog hinni, aki neki szimpatikus, meg akivel egyetért, meg akinek drukkol. Hogyha felmész mondjuk a Redditre, az Air-Hungary-re, ahol most már szerintem 500 000 lehetnek, 400 000 biztos. Azért a kommentelők között is kialakult egy vita, hogy de miért írjátok azt, hogy ez milyen nagyszerű volt, és végre az oroszok kapnak a pofájukra, mert ott voltak ilyen kommentek, tehát ez a magyar nyilvánosságban zajlik. És akkor elmagyarázta valaki, hogy hát milyen nagyszerű dolog volt, amikor Dresdát, meg a különböző német városokat a második világháborúban lebombázták, és megöltek sok tízezer embert, mert ők támogatták a náci birodalmat, vagy legalábbis nem tettek ellene semmit, és miattuk haltak meg a koncentrációs táborokban, meg a fronton, meg itt. Tehát ez rendben van. Hát ezzel azt akarom mondani, hogy ez úgy van, hogy vannak emberek, akik számára különbség van ember és ember között, és az ember élet szentsége az egy ilyen, hát ezt látjuk az elmúlt 2 évben is, hogy hát azért, mert valaki orosz, akkor ő nem számít, ő nem ugyan értékes. Ugye én azt posztoltam mindenhol most, még az éjszaka során, hogy nem láttam az orosz zászlókat a profilképeken és a Je suis Moscou feliratot, tehát valahogy nem is alakul, nem is lett erre lehetőség, hogy Facebook se biztosított, vagy nem tudom még milyen platformokat használták ezt korábban, nem lett ilyen keret, hogy te most éppen az oroszok mellett állsz ki. De például én már el fogok menni az orosz nagykövetségre, viszek virágot, meg úgy vannak, úgy általában véve még a nyugati országok és az orosz nagykövetségekhez most visznek virágot. Tehát szerintem az, hogy mi az igazság, azt teljesen nem fogjuk megtudni úgyse, nem csak azért nem, mert nem lesznek emberek. A nyugat úgyis kétségbe fogják vonni. Bármit mondanak az oroszok, és fordítva, tehát hogy nem lesz olyan verzió, hogy fixen tudjuk, hogy mi az igazság. Itt hitek lesznek, mindenki el fogja hinni azt, ami neki kedves. Ez lesz. Igen. Hát ez a vallás lett a politikából, ez egy külön nagy téma lenne egyébként. Viszont nagyon érdekes volt az ukránoknak a nyilatkozata, ahonnan tulajdonképpen az a nyilatkozat jött, hogy ez egy belső munka, és Putyin csinálta. Hát ez a Politkovszkaja sztori, tehát az, hogy van ez is a nyugati narratívában él, hogy Putyinnak kellett a választásához, a győzelemhez már nem tudom hány százalékon állt csak, és hogy azért, hogy megnyerje a választást, ahhoz az kellett, hogy legyen egy terrortámadás, ami összerántja az embereket, és akkor a terrortámadás után ő meg tudta indítani a csecsenek ellen a végső csapást, és akkor legyőzték a csecseneket. Van egy ilyen narratíva. Hát nyilván ez mindent elárul arról, hogy mit gondol erről sok ember, főleg a vezetésben Oroszországban, hogyha ezzel az újságírónővel ugye az történt, ami történt. Tehát, tehát, hogy azért ezt gondolom, hogy ez egy olyan, ez már annak a része, amiről az előbb beszéltél, hogy nem az a lényeg, hogy mi történt meg, vagy hogy volt, hanem hogy mit akarnak belelátni. Bocsánat, mi történt az akkori újságíróval, mert nekem ez a sztori nincs meg, és gondolom vannak hallgatók, akiknek szintén... megölték, de azt nem tudjuk, hogy ki. Hát gondolom, nem tudom én, nem a paraguayiak, tehát hogy valószínűleg ezt az újságírónőt, aki többek között azt állította, hogy az FSB-nek bármi köze lehetett ahhoz, hogy ott felrobbantottak különböző panelházakat, és ott ártatlan emberek haltak meg, és aztán ezt ráfogták a csecsenekre. Ez a nyugati narratíva, ez a nyugati sajtó egy népszerű elmélet, hogy Putyin a saját titkosszolgáltat arra használta fel, hogy civileket öljenek meg, és akkor ezzel okot szolgáltatva arra, hogy meg tudják támadni Csecsenföldet, és hogy támogassák az emberek, és akkor elmenjenek rá szavazni. Ebben az a teljesen abszurd, hogy ez ugyanaz a nyilvánosság a nyugati világban, amelyik azt mondja, hogy hát Oroszországban a szavazásnak nincsen értelme, meg úgyis mindent elcsalnak. De azért ebben a sztoriban meg érdekes, hogy ez nagyon fontos, hogy utána ő ezzel meg tudta nyerni a választást. Szóval el kéne akkor dönteni, hogy a kettő közül melyik igaz.
nem úgy kéne hajlítgatni a valóságot, ahogy kényelmes a narratívának, hanem úgy, ahogy racionálisan tűnik. És ezt én nem találkoztam olyan orosszal az életben, aki feltételezni a saját államáról azt, hogy ilyet bármikor megtenne. Tehát ez a nyugati világban van, hogy hát az oroszok olyanok, hogy a saját embereiket se sajnálják a jó ügy érdekében is. Tehát ez megint az, hogy valaki annyira abban hisz, hogy nem tudom én, Oroszország a pokol, meg a Mordor, meg én nem tudom, ahol az emberi élet az ennyire nem számít, hát nyilván sokkal kevésbé számít, és más az élethez való hozzáállás is, de nem ilyen összevetésben, tehát azért ez nem így van. És hát ez ugyanez az eset, tehát hogy most itt az lesz, sokak ezt fogják mondani, ezt már tegnap este az egyik orosz tévén a műsorvezető is mondta, hogy majd figyeljék meg, ebből azt fogják kihozni, hogy ezt Putyin csinálta, majd le fogják írni olyan lapok, mint a Guardian, meg a nem tudom én, New York Times, hogy ezt Putyin csinálta azért, hogy oka legyen arra, hogy valamit majd most el tudjon intézni. És mi történt? Néha mondod, hogy ez ilyen belső sztori, hogy majd oka legyen a mozgósításra, amire nincs szüksége, mert emberek önállóan jelentkeztek, és elég katona van. Oka legyen a mozgósításra, és hogy nem tudom én, még nagyobb diktatúrát csinálja, meg hát ezek a szokásos panelek, amiket ilyenkor beszoktak dobni. Tehát ez egy ilyen narratíva. Ez egy sok közül. Viszont az, hogy ez megtörténhetett, ugye tudjuk, hogy más társadalmakban úgy van, hogy ilyenkor azért előveszik a titkosszolgálat vezetőjét, hogy sikerült ezt nem észrevenni. Várható-e Oroszországban ilyen akár a politika részéről, akár Putyin részéről, akár a társadalom részéről? Nem, mindenhol, tényleg mindenhol, kivétel nélkül mindenki azt mondja, azt írja, ilyen kommentek vannak, ez a FSB az csodálatos munkát végez. Ugye ehhez azt tudni kell, hogy az orosz nyelvű nyilvánosságban 2 naponta jöttek a hírek eddig is arról, meg nyilván így lesz ez ezután is, hogy elfogtak ukrán diverzánsokat, hogy mit tudom én, Ingushétiában azt hiszem, hogy mindegy, valahol volt nemrég egy ilyen terrorellenes akció, ahol többeket elfogtak és megöltek Kaukázusban. Tehát, hogy ők folyamatosan dolgoznak, ennek a látványos az eredménye. Ugye ez is érdekes, hogy a nyugati nyilvánosságban az a sztori, amikor nem történt meg egy terrortámadás, vagy mit tudom én, egy ilyen besúranó akció, azért, mert időben elkapták, ez ilyen mínuszos hír. Oroszországban meg egy normális hír, hogy sikerült megfogni néhány, mit tudom én, hazaárulót, ilyen RTK-sokat, vagy mit tudom én, olyan orosz ellenzékit, aki nem tudom, fel akarta gyújtani a választási irodát, vagy a toborzó irodát, vagy sikerült elfogni néhány ukrán állampolgárt, akire valamire készült, vagy találtok náluk drónokat, tehát ezek napi hírek, és mindenhol érzi az ember azt, aki az orosz nyilvánosságot olvasó, hogy ők folyamatosan dolgoznak, és annak eredménye van. Azt a legtöbb ember pontosan megérti, hogy ahogy a Somkuti Bálint szokta mondani, hogy a terroristáknak egyszer kell sikeresnek lenniük, a titkosszolgálatnak meg mindig. És ez nem mindig adja ki. Tehát ez az utolsó elem, ez sajnos ezt nem lehet garantálni, hogy mindig tökéletesen elvégzik a munkájukat, úgyhogy ilyen elvárást én nem látok, sőt, mondok 2 példát, a samán orosz énekes felajánlotta, hogy az összes elhunyt temetését zsebből kifizeti, és Margarita Simonyan, az AT-nek a vezetője arról posztolt, hogy azon egység tagjait, akik az üldözés és a lövöldözés után el tudták fogni a terroristáknak egy részét, bármiben segíti, ha van hitelük, tartozásuk, rendezi. Ja, és akkor még ehhez az is jön, hogy Moszkva és Moszkva környéki vezetés a sérülteknek és az elhunytak családjainak 500 000 és 3 millió rubel közötti összeget fog fizetni. Pénzügyi támogatást adnak a sérülteknek, tehát 1 millió rubelt fizetnek azoknak, akik most kórházban vannak, 500 000 rubelt azoknak, akik járóbetegként kaptak kezelést, és felnőtt korukig havi rendszeres kifizetést kapnak azok a gyerekek, akiknek az apja vagy az anyja meghalt a tragédiában. Most ezeket az összegeket 4-jel kell megszorozni. Tehát ilyenkor az állam... Mert hogy egy forint, vagy 1 rubel az 4 forint. Így. Tehát, hogy most ezt így kell elképzelni, hogy ilyenkor az állam, ez légi katasztrófáknál minden egyébnél Oroszországban így van, hogy nagyon megmozdul minden téren. Tehát ezt ilyenkor nagyon érzed, hogy ott van mögötted az állam. Akkor is, hogyha ennek szerencsésen csak a szemlélője vagy, akkor is érzed, hogy mi az, amikor ez az ország úgy megmozdul, mint közigazgatásilag, mint segítségnyújtás terén, és egyébként kommunikációban is, tehát mondjuk Oroszország szerte hirtelen spontán emlékhelyek lettek, meg gyásztranszparensek, és a Moszkvában például digitális reklámtáblák vannak, tehát nem ilyen papíralapúak, legalábbis én nagyon ritkán látok ilyet, és ezeken most sehol sem hirdetések vannak, hanem mindenhol megemlékező feliratok.
és óriási sorok vannak hogy mondjuk ezt, poliklinika, tehát mondjuk az STK, most nem fog eszembe jutni a még Járóbeteg Szakellátó Intézet. Köszönöm szépen, Járóbeteg Szakellátó Intézet. Hát az STK az rövidebb. De ugye, ott állnak sorba az emberek azért, hogy vért adjanak. Úgyhogy igen, én például Baranyai Balázsral beszéltem, aki ugye ott van Moszkvában, és mondta, hogy már jöttek a felhívások, hogy vérre van szükség, és mondta, hogy például ő is el fog menni vért adni, meg hogy ilyenkor az orosz ismerősök is, tehát a társadalom az egyként mozdul meg ilyenkor. Igen. Lesz-e? Hát, igen? Mondja csak. Nem, csak hogy engem az lett meg, vagy az furcsálom, hogy ez a része a nyugati nyilvánosságban soha nem jelenik meg. Tehát ez az a része Oroszországnak, amit sehol soha nem lehet látni, mínuszos hírként sem. Lesz-e Oroszország részéről megtorlás bárki irányába? Hát ezt még nyilvánosságban sem taglalja senki. Mert ugye amit tudunk, azt tudjuk, azt már tudjuk, hogy ők tádzsik állampolgárok voltak. Hát nyilván nem Tadzsikisztánnal van itt a probléma, vagy nem az ott élő tádzsikokkal. Azt, hogy ezt valójában kicsinálta, ez innentől kezdve már a politika csinálóknak a szándékaitól függ. Hát ebből bármit ki lehet hozni. Ugye tegnap este, amikor ez zajlott, akkor, 22-23 óra körül 10-ből 8 kommentár arról szólt, hogy meg kell ölni Budanovot és Zelenszkit, mert az a minimum elvárása most az embereknek, hogy ez a két ember halljon meg. Úgyhogy még nem tudtunk semmit. Az orosz nyilvánosságban a tömege a kommenteknek, ilyenkor nincs idő arra, hogy majd a trollgyárt megkérik, hogy írjanak ilyen kommenteket. Ezt az emberek írták. Nyilván, az nagyon fontos tudni, hogy nyilván a kommentek azok nem reprezentatív felmérés eredményei, tehát ez nem úgy van, hogy nyilván ez nem a teljes kép, de akik leghangosabban reagáltak, azok zömmel tényként érezték, hogy ezt az ukránok csinálták. Nyilván, hogyha majd lesz ebből felmérés, meg a politika csinálók ennek jobban utána néznek, akkor ebből ki lehet hozni azt, hogy főleg, hogyha esetleg tényleg van valami közük hozzá, ebből ki lehet hozni azt, hogy valamilyen úton mégis Ukrajna felé menekültek. Ezt tényleg tudjuk, mert 100 kilométer az ukrán határtól fogták el őket. Tehát vannak ennek olyan elemei, amiből ezt ki lehet hozni, de mondom, a probléma az, hogy mi sose fogjuk megtudni, hogy mi az igazság. Hogy ez valóban valamiféle ilyen ISIS művelet volt, vagy valahogy ennek valamilyen úton, módon csak benne volt a nyugat keze, illetve hogy az értelmezés kérdése is ez. Ugye éjszaka azt találgatták, volt egy ilyen érdekes hír, hogy a RIA Novostinak a YouTube felületén megjelent egy ilyen, hogy hívjuk ezt, amikor el akarsz indítani egy élő livestream, tehát egy livestreamet akarsz indítani, és kirakod előre, hogy... Ja, én beidőzített livestream. Beidőzített közelgő esemény, köszönöm. És akkor oda ki volt írva, hogy Putyin beszéde a Crocus City Hallban elkövetett terrortámadás kapcsán. Ezt a RIA Novosti tette ki, tehát nem egy 72. Telegram csatorna, hanem egy nagy hírügynökség. És aztán ezt levették, ez késő este volt, és utána a RIA Novosti arra hivatkozott, hogy technikai hiba miatt vették le. Most melyik technikai hiba tudja kiírni azt a címet magától oda, hogy Putyin beszéde ezzel kapcsolatban? Tehát akkor lehet, hogy Putyin készült beszédre, csak végül nem volt? Hát persze, hát ilyenkor gondolom, az Magyarországon és Amerikában is mindenhol írna, hogyha valami rendkívüli történik, akkor van egy olyan verzió, hogy azok az emberek, akik a legfőbb vezető körül csoportosulnak, ilyenkor mennek az ötletelések, hogy mit kéne csinálni, és nyilván odáig eljutottak, hogy akkor most kéne beszédet mondani, elkezdték írni a szöveget, de történt valami. És ez a valami, amit mi nem tudunk. Úgyhogy sok ilyen eleme van, valószínűleg, és akkor mindenki azon parázott, hogy hát majd az lesz, hogy bejelent valamiféle olyan, mondjuk tudom én, hadiállapotot, vagy bármit, mert ugye itt jön a lényeg, hogy ez értelmezés kérdése. Tehát, hogyha azt akarod mondani, pláne ha erre okod van, csak mondom, nem fogjuk tudni, tehát nyilvánosság sose fogja objektívan elhinni azt, hogy mondanak, hogyha neki papírja, bizonyítéka, bármi van arra, hogy ezt Ukrajna követte el, akkor ezt értelmezheti úgy, hogy casus belli. És mindenki ezen volt egész éjszaka, ugye amikor még semmit nem tudtunk, csak azt, hogy ez megtörtént, mindenki ettől retteget, hogy majd most az lesz, hogy akkor totális háború lesz. Tehát, hogy a nyilvánosságban ilyenkor nagy a káosz, és mindenki dobálja be a hülyeségeket, és mondják az emberek egymásnak is, azért próbálják egymást nyugtatni, de hát a nagy nyilvános területeken is
látszik, hogy ilyenkor nincs fölöttük egy kész, tehát hogy az Izvestia az kiírta a Reutersre hivatkozva, hogy ezt az Iszlám Állam nevű csapat csinálta, a Riber utána leírta, hogy de az nem lehet, és hogy ez valami nyugati terelés, és nem kéne elhinni. Tehát, hogy ilyenkor, ugye erről már korábban veled beszélgettünk más műsorokban, hogy valójában az orosz nyilvánosságban van egy nagyon nagy fokú szabadság, vannak nyilván narratívák, meg feladatok ott is, mint ahogy a magyar nyilvánosságban és Amerikában is így van, azért van egy központ, van egy főszerkesztő, meg van fölötte is tulajdonos, és akkor a tulajdonosok fölött is szoktak lenni emberek néha, akik úgy ötleteket adnak, de azért ilyen helyzetben, amikor ilyen gyorsan kell dönteni, akkor ez a sok különböző dolog így egyszerre történik, és az a lényeg, hogy ezt később az emberek azért megjegyzik, hogy ez hogy volt. És erre már aztán most jön belőlem elő a kommunikációs szakember, mert nem újságíró vagyok én, hanem ezekhez a dolgokhoz értek én, hogy rádió, szórakoztatás, mi egyéb, tehát meg hogy hogyan kell mondjuk valamit kommunikálni, tehát ilyenkor már bármit ebből ki tudsz hozni. Erre már azt tudod mondani, hogy ezt az amerikaiak csinálták, ugye tegnap a szerb kereskedelmi tévén Vučić nyilatkozott, és azt mondta, hogy március 7-én az amerikaiak szóltak a sajátjaiknak, mondta Vučić, hogy lesz ez a terrortámadás. Hogyha ez Szerbiában, amin sok szálon kötődik Oroszországhoz, ez egy élő tévéműsorban így elhangzik, hogy úgy utal arra a főnök, amiből ki lehet ezt hallani, hogy mi van akkor, hogy az a minimum, hogy az amerikaiak nem szóltak. Most reggelre kiderült, hogy hát szóltak, csak nem mondtak semmi konkrétat. De ez is ilyen, hogy ebből aztán ki tudod azt hozni, hogy ugye bűnösök között cinkos, aki néma, tehát az, hogyha ők nem szóltak és nem mondták meg, akkor legalábbis hallgatólagosan hozzájárultak ahhoz, hogy ez megtörténjen. Nem véletlenül hívták össze az ENSZ biztonsági tanácsot sem. Én nem emlékszem, rákerestem még este rákerestem különböző felületeken, hogy terrortámadás miatt hívtak-e össze NSBT-t, most a szeptember 11-ét azt vonjuk le ebből. Én nem nagyon találtam ilyet. Lehet, hogy volt, csak én nem találtam meg, mert én nem vagyok a téma szakértője, de én ilyet nem találtam. Úgyhogy elgondolkoztató legalábbis az, hogy mennyi mindent ebből ki lehet hozni, és mi az, amikor vannak olyan jelek, amiből mi le tudunk vonni olyan következtetéseket, hogy valószínűleg az lehetett az igaz, hogy. De hát innentől kezdve már bekapcsolódik az, hogy kikinek drukkol, meg kikinek hisz. Ez volt a mai beszélgetésünk. Túróczi Richárd, köszönjük szépen, hogy itt voltál velünk, és természetesen a fejleményeket meghallgathatják többek között az Ultrahang Plus csatornáján, a Hírmixben, és a te csatornádon is, a Newsban. Berakjuk mind a kettőt a videó leírásában. Köszönjük szépen. Köszönöm. A kedves hallgatóinknak is köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk a következő napokban, és figyeljük az eseményeket, viszonthallásra.